Na, sziasztok! Hát akkor Wordle lenne a szó. Hát, tudom, hogy elindítottam már korábban a videót, hát nem érdekel igazából. Ja, és akiket mutattam, azokat senkit ne jelöljetek be, mert hogyha bejelölitek, akkor szólok, hogyha valaki bejelölt titeket Messengerrel a barátaimnak, akkor mondom, hogy az a nézőim, úgyhogy nem tudom. Úgyhogy nem összejétek. Meg engem is nem elnézhejetek megkeresni már. Én nem vagyok hajlandó másokkal beszélni. Ja. Tehát most na, mindegy. Mondjuk, ezt meg kell csinálnom. Tehát most mindent máshogy csináltam, mert ugye van az átlagos ház. Álljátok, kell büfög, nem, valaki tanítson be beszélni. Jó, nem jön ki a büfögés. Nem, oké. Ja, még sok. Tehát mindent elrendeztem, tehát abban a házban van az anyuka, apuka és a kislány, és a nagylánynak ez a háza. Ez. Itt az. És hát az a háza, és képzeljétek el, lesz egy kisbabája. És most azt fogom játszani, hogy egy napig elmegy egy suliba, aztán este lesz, aztán meg kezd ilyen rosszul lenni, meg ilyesmi, és aztán jön majd a part 2. Igen, ne ezt higgyétek, elmegy a suliba, hazamegy, alszik, és rosszul lesz, és vége. Nem. Bro. Nem. Úgyhogy igen, és a barátnője pedig ebbe a cicás valamivel fog lakni. Tudom, milyen undorítóan néz ki, de én megcsináltam nagyon jól. Úgyhogy hogyan teszek oda ágyat? Hát azt a leterítős ágyat fogom oda rakni. Már alszik a barátnője, és a fő, a nagylány is alszik. És már beszereztem mindent, megcsináltam mindent. Babát is beszereztem, az ott lesz majd a nagylánynak a fürdőszobájában, de azt nézzétek el, mert nem tudom sehova rakni, és hogyha valakinek kezébe fogom rakni, az el fog tűnni valamilyen nekem, úgyhogy ezt nézzétek el, hogy még nem született meg a baba. Nem is húznám az időt, elsőnek be fogom mutatni az házakat, meg ilyesmiket, és aztán mehet majd a menet. Értem. Elraktam a számból egy darabot, és most vérzik. Nem is felesleg. Én szeretem a vért. Ezt számról leszívni. Csak azt mondom. Mindig. Ja, így néz ki. Nagylánynak a szobája. Haza. Ez ki. Itt van lent egy táskája. Tudjátok, kabát. És ilyen fejvédő. Még ugye van esenős. Ide raktam, és természetes. Mindegy, igen. Van ilyen két. Tudom, hogy már elmúlt, meg a karácsony is, de tudjátok, már csak az ünnepek 100 millió, 200 voltak itt, semmit nem tudtam csinálni. Kellett figyelnem a babára, igazira, tesómra, öcsém. Kellett takarítom a szobámat, meg stb. Érted? És végül volt időm egy teljes napig a barátaimmal videóhívásozni, tokavokázni, robloxozni, stb. Végre. Úgyhogy, ja. Úgyhogy, igen. És annyira jó, hogy hétfőn nincsen suli, tehát hogy azért, és szerintem bukásra állok a suliba, de nem baj, és senkit ne érdekeljen. Matekom 3-as, környezetem 2-es, nyelvtanom 2-es, a torbabontás belőle 5-ös, havi jegyem, már ilyen helyes író vagyok, és szépen is írok, és hát technikából csillagos 5-ös vagyok, tehát szépen tudok
rajzolni, hát, ja. Még milyen tárgyom van? Informatika 4-es vagy 5-ös, nem tudom. Hát igen, hát nem várok bukásra, de azt mondta anyám, hogy ne tabletozzak max. 1 órát, és ő is azt mondja meg, hogy ő mondja meg, hogy mikor. És 1 órát, de miért nem jön meg, meg. Ezt nem értem, komolyan mondom, idegroppanáskodok. Ha Sophie a barátnőm, a BFF-em, hát olyan jó Robloxos játékot talált ki, hogy ebben a videóban benne lesz egy Robloxos videó, hogyha igen. Mostanában benne lesznek a takavakás videókban Robloxos videók. Úgyhogy, igen. Nem, mutassuk is be. Ez azért van ilyen felépő, és ha már megszületik a gyerek, akkor ne vágja be a fejét. Tudom, hogy elmúlt 2025, de nem volt. 25? Elmúlt? Te hülye vagyok. Nem néz. Na, itt van ilyen sörteja. Én nem tudom becsukni. Ilyen. Itt vannak ilyen kis szütike. Ez nem szütik. Nagyon jól néz ki. Itt vannak ilyen kis ezek, hogy ezek nem láttam. De meg kívántam, Istenem, ez mind, ezt már tudom, itt vannak. És valamiért ki vannak nyitva a kaják, nem tudom miért, de nem is érdekel annyira, meg titeket se érdekeljen. Köszönöm. Itt vannak ilyen babatáp, tumiszkép, meg más. Itt vannak ilyesmi, tehát semmi érdekes. És hogyha ebből az összeset megnyomom fakból, akkor ne figyeljetek, mert most ő itt a fő Tracy, ő meg a barátnője. Hát ez meg nagy lány volt. Igen, nagy lány volt. És én meg kerestem a ruhát. És terhes. Tehát ugye ez így nagyon jó. Kaptam a friggiftesbe, és nem találtam meg. Hát így egyszerűen nem hello-kat. Egyszerűen nem találtam meg, és majd ő se fogja megtalálni. És majd egyszer csak itt fogja megtalálni. Miért nem tudom mert ott fogja. Itt lesz, és találja meg. Ilyen izére csináltam ilyen tini lánynak, és aztán még, hogyha már kezd ilyen hányinger, de még nincsen olyan szülő izébe, hanem még gyorsan meg tudja csinálni a dolgát, akkor haját, meg ilyesmi, akkor megcsinálja ő magát. Vagy lehet, hogy ebben a videóban megvett, majd vele a videó. Mert jó. Oké, YouTube-ben ilyenek vannak, ami érdekes, de ezeket nem lássátok. Mindegy. Így. És ja, igazából semmi érdekes. Ez a tűz kiégett, vagy mi? Ez egy komoly komcsi. De igen, ez a menti rész. Mindegy, jövök. Gombi. Jó, megy a videó. Hát, tehát igen, a lift race, itt van a baba. Dolog, 2 ágya van, nem tudom miért. Itt van. És ezeket kaptam a frigiftesbe. Annyira jó, tehát így itt fogom magamat elsőni, annyira jó. Én, Jézusom, ez meg mi? Ezt hiszem. Egyszerűen nem. Ezt már tudjátok szerintem, mert már 1999-ben már kijött szerintem, és ez ebbe volt, táskában nagyon jól néz ki. És hogyha valahova mész, pelenkázni kell, akkor ezzel rakod, és arra tudod. Mondja, nekünk is van a Dávidnak. Ez lesz a ruhája, nem tudom, hogy a lányos vagy fiús, kipróbáljuk. Kitöröltem a kislányt. Nem, ez lányos és fiús is egybe, úgyhogy jó. És amúgy békás is így, kicsit tuki.
Ez jó lesz neki. Itt van egy játékok, tehát igen, itt van a kocsa, el van dugva, direkt fehér-fekérre. Igen, itt van egy nagy szabálya, olyan csösnél. Igen, neki a kocsa el van dugva, nem tudom miért. Itt van a ruhája. És igen. Igen. Tehát egy miért nem tudom lekapcsolni? Ide dugtam el a babát, úgyhogy ezt nézzétek el, jó? Köszönöm. Igen. Ja. Ilyen gyógyszernek és stb. Hát, hogy igen. Ilyen mosogató, ilyen kis sütikék. Nem tudom, miért ide dugtam, de nem. Kis részike. Hát, hogy igen. Hogy fehérek kell csinálnom, nem. De jó lenne még az, milyen van itt van, az lenne jó még a kavakában, hogyha esne a hó, már ilyen nagy legyen, még így oda teszek az embert, akkor elsüllyedjen, az kell nekem. Szóval ajánlom a kavakásnak. Igen. Kinéz? Esik! Oké, és hát ja, azt nézzétek. És nem játékban mondtam, csak igazából. És kislány lesz, de még ez nem terül ki, hanem ebbe a videóba fog kiderülni játék, és akkor megyek. És hogy kiderült, hogy lány és lányt akar, ezért megcsinálta magát szépre. Nem értem meg. Mindjárt jövök, csak megmutattam a barátnőjének a kabáját. Itt vagyok. Itt vagyok, hát ilyen a smile. Ezért nem tudom. Ez semmi izgalmas. Ellapozok és már kész is. Ennyi. Csak az a probléma. Elment a kedvem. No. Menjünk is. Yes, I am. Tehát az fog kiderülni a mai videóban, hogy ma fog kiderülni, hogy a kislány nem, és azért még elvegy magát megcsináltatni, és ja. Ezt nem értem, miért kellett elmondanom, nem mindegy. Nincsen telefonja, az a baj, de majd el fog menni. Mert már a telefonjaink is, érted? És ma is szombat lett volna itt, úgyhogy igaz, hogy néz a beszarás. Ó, Istenem, ez a nap. Imádom, én úgy vagyok ebben a nagy, igazából nem, felkelek a sulihoz, és így ledőlök a székön, így gyeresek valamilyen, nem tudom miért. Mindegy, fogyasok. Istenke! Nem ez az ő hibája, hanem én keltem fel, hülye vagyok. Mindegy. És nagyon fáj a hasom valamiért, de ezt most nem tudom miért. Kezdett most elkezdte babát, ne vegyétek észre, köszönöm. Kész vagyok. Kicsit ki kéne ülnöm a levegőre szerintem. Most kihozom a tabletját. Hogy laptopját. 20 perc múlva
Kicsit megéheztem. Le kéne menni kajáért. Ugye el kéne menni a boltba. Nem megyünk a boltba. Most ilyen kis leggingset veszek fel. Aha, egy kis papucsa. Nem durva. Hát, nem hiszem. Durva. Hát, hogy azért már. Nem zárta be az ajtóját. Nem baj. Is utáljátok, amúgy ti is utáljátok, hogy ennyi kell várniatok a vakára? Tehát, hogy így most nem értem, na végre. A kis, bezártuk a izét, oké, arany, kártyám, jó. Várjatok, ez, meg kell csinálnom, hogy így esik az eső. Esik az eső. Esik a hó, csúszik, igazgató. Nem én mondtam tanár. Majd nem tudom, hogy van a szövege. Gyors megcsinálom a kész. Milyen ideges vagyok. És kell. Oké. Jézusom! Nagyon nagy hó van. Jó, hogy ekkora nagy mamuszba jöttem. Hát, ilyen pici izébe jöttem. Nem akarom, hogy rám jön eső. Eső? A hó. Haját kell mostam. Nem hiszem el. Azt nem hiszem el. Nem szeretném, hogy ennyire sokat kell válni. Utálom. És ez ott is fog maradni. Bocsánat, ezzel szórakozok. Én nem értem. Egy színűen. Ezt nem szeretném amúgy, csak mondom. Elment volna a boltból. Hogy hol van ilyen kajázó hely. Elment volna ebbe a kis turmixelbe. Ilyen kis, tudjátok, az a cukrászda, olyan regelinte, nem, pékségek. Ilyen pékség. Alszanak a palacsinták, alszanak a muffinkák. És várjátok azt a mesét, annyira szeretem. Ilyen, az a, ilyen. Megérkeztem. Nézzük mi. Egy bobátik tudni már. Hogy el is kéne vinnem. Nincsen. Szerzek majd egy minek kell. Babaszét most mit írok? Elpresett, narancs, meg citromon, van szőlős. Van elpres, van narancsos, van citromos, van szőlős, van és most a zöldet vegyétek brackosnak, jó? Brackos, meg van szilvás. Brackos, jó van szó. Oké, és még itt mik van? Palacsintát szeretnénk, de
De mivel legyen mondjuk... ez jó. Nem palacsintát kéne, de mondjuk pici. Kifut. De jó. Hogy 3 felesleges. Na, hol van az a tanya? Most fog jönni. Most fog. Na, végre. Ez biztos. És de szerintem nem szabadjuk rá. Jó napot! Jó napot! Jó napot! Mit vett? Vettem egy barackos bubatit. There is Tesla. There is a free chance. Bocsánat. Még vettem egy palacsintát, ami 3 palacsinta, és eper van a tetején, és még egy karamellszót. Karamellszót nem számítsuk bele. A palacsintát igen, hogy hány darabos. Hát ez így kb. 2000. Köszönöm. Majdnem kidobtam a kokát. Nagyon. Nem volt. Nem kellett volna. Viszek haza egy szőlőset. És nyomtam a veregyen. Viszont látásra. Vagy másra vegyetek, úgy ő fogja. Nekem volt kezdeni tabletolni. Én unatkoztam. De úgy tanulátnák is helyett. Nem mindegy. A gyerekek, értitek? Akkor állítom le a videót, amikor már betöltötted. Nagyon nagy. 25 percre veszem a videót. És ez most... Jézusom. Na, hány óra van, számoljuk meg. 2 óra van, délután 2 óra van. Nem mindegy. Végre hazajöttem melegbe. Kicsit úgy érzem magamat, mint hogy embertelen vagyok valami, és kicsit nagyon picit annyi grammon, meg fáj kicsit a hasom, de kicsit bajlódok ezzel, készíts kell magunkat. Nem úgy, de most ezt a játékban mondom, ami nagyon fáj a hasom. Játékban mondom, nem tudom miért, de a fáj a hasom. Szerintem el kéne menni orvoshoz. Jézusom, de hülye vagyok. Ha megyek orvoshoz, hogy majd erről ki, hogy mi lesz, hogy lány vagy fiú.